periféria illesztés mikroprocesszoros rendszerhez. De eljutottunk a mikroprocesszoros rendszernél odáig, hogy most már tudjuk nagyjából, hogy hogyan működik a CPU. Ugye a CPU működéséhez különböző további részegységek kellenek, önmagában a CPU nem működőképes. Ugye képes megcímezni a kódmemóriát, de ahhoz kell kódmemória, hogy onnan legyen miből kiolvasni a kódot. Képes megcímezni az adatmemóriát, perifériákat, de ahhoz kell külső adatmemória és periféria, hogy értelmesen működjön. Ugye, hogyha nincs periféria, akkor a külvilággal nem tud kommunikálni a processzor, akkor tulajdonképpen nincs értelme a működésnek, nem tudunk hol adatot bevinni, nem tudjuk hol megkapni az eredményeket. Tehát emiatt fontos a kommunikáció, és a mai óra arról szól, hogy hát ez hogyan is történik. A processzor, illetve hát majd látni fogjuk, hogy a busmaster, ami a processzoron is lehet, de más is lehet, általában a processzor, az hogyan kommunikál a külső egységekkel. Hát ez a kommunikáció egy interfészen keresztül történik. Ugye a kódmemória interfész az viszonylag egyszerű a miniris processzornál. Egyszerűen van a program counter, rákapcsolódik a kódmemória cím bemenetére. Ugye ez egy külön címbusz, Harvard architektúra, ő külön tudja címezni a kódmemóriát, és külön buszon fér hozzá az adatmemóriához. Tehát a kódmemória interfész egyszerű, a PC címez, és a kódmemória adata pedig rá van vezetve az utasítás regiszternek a bemenetére, és akkor ő majd el fogja tárolni ugye a fetch-ciklusban. Az adatmemória interfész az, ami minket érdekel, mert perifériát oda tudunk illeszteni, hiszen a perifériák elérése az adatmemória területen történik. Hát ez nem minden processzornál van teljesen így. A miniris processzor az ilyen, hogy az adatmemória terület az két részre van osztva. Az alsó fele az igazi memória, a felső fele az pedig a perifériákhoz van rendelve, a perifériák különböző regisztereihez van rendelve. A processzor oldalról ez nincs megkülönböztetve, a processzor ugye ugyanazon az utasításokat tudja használni, ha perifériát akar címezni, vagy memóriát. Ezek a memória referenciás utasítások, memória hivatkozású utasítások. Na hát ez az interfész, ez három részből áll. Ugye egyrészt, hogyha valamiféle rekeszt meg kell címezni, egy perifériát, vagy egy memória rekeszt meg kell címezni, akkor, vagy el kell érni, akkor ugye meg kell adni azt, hogy melyik rekesztről van szó. Hát erre szolgál a busznak a címbusz része. Ugye az egészet processzoros busznak nevezik, ennek egy része a címbusz, tehát ő szolgál arra, hogy megcímezze az adott rekeszt. Az adat az maga az adatbuszon továbbítódik, de az adatbusz, hát az áramkörön belül megvalósított buszoknál, és akkor majd lesz szó, hogy áramkörön belüli busz, meg áramkörön kívüli busz, az áramkörön belüli megvalósított buszoknál két buszt tartalmaz. Van egy kimeneti adatbusz, és van egy bemeneti adatbusz, ezeknek a mérete természetesen ugyanolyan. Miniris processzornál, ugye, mivel ez egy 8 bites processzor, hát 8 bites, ahány bites a processzor, annyi bites az adatbusz. Ezen kívül a kommunikációt azt valahogy vezérelni kell, hát a vezérléshez tartoznak különböző vezérlőjelek, ezek közé tartozik például a reset, meg az órajel, hát ez ugye alapvetően hozzátartozik a vezérlőbuszhoz. Ezen kívül hát a vezérlőbusznak még vannak egyéb részei, ugye az irányjelző jelek, hogy milyen irány, milyen adatirány van, a processzor az most írni akar, vagy olvasni akar. Ennek a megvalósítása hát processzor függő lehet. A mi miniris processzorunknál ugye van külön egy read jel, van külön egy write jel. Vannak olyan processzorok, amelyeknek van egy, mit tudom én, read per write negált nevezetű jele, meg van valami engedélyező jele, és akkor a két bit együtt határozza meg, a read per write negáltal beállítja azt, hogy most melyik az irány, és akkor az engedélyező jel fogja majd engedélyező jel és az irány együtt fogja tulajdonképpen
ugyanazt az információt szolgáltatni, mint a külön read vagy write, tehát ahol majd a perifériát illesztik, ott ezt a megfelelően kell kezelni, a megfelelő logikát kell az egyik esetben, picit más a logika, mint a másik esetben. A vezérlőbuszhoz tartozik, hát a mi processzorunknál, a processzorunk az interruptot is képes kezelni, és van neki egy interrupt kérő bemenete. Majd látni fogjuk, hogy ez egy darab bemenet, minden periféria, aki képes interruptot kérni, az erre kapcsolódik, és ezen keresztül fogja jelezni, hogy na most ő szeretne valamiféle kiszolgálást, interrupt kiszolgálást, és akkor ezen a jelen jelez. Most aktív, magas szinten. Vannak olyan processzorok, ahol erre egy visszajelzés is van, hogy elfogadta. Mi processzorunknál ilyen nincs, de van olyan, hogy interrupt, acknowledge más processzoroknál. És hát vannak bonyolultabb egyéb dolgok is. Hát látni fogjuk, hogy van olyan periféria, speciális periféria, amely busmasterként tud működni, hasonlóan egy picit hasonló dolgokat tud, mint a processzor, de nézzük ezt a következő oldalon. Hát akkor először is beszéltem arról, hogy van belső busz, meg külső busz. A belső busz ugye a chipen belüli busz, tehát egy integrált áramkörön belül kialakított busz, azt nevezzük belső busznak. Integrált áramkörön belül, hát ezt multiplexerekkel oldják meg, hogy az adatok az megfelelő adatutakon tudjanak menni. Külső buszra miért van szükség? Hát nagyon sokszor előfordul, hogy külső eszközt szeretnénk illeszteni egy ilyen egységhez, és ehhez akkor kint kell kialakítani ezt a bizonyos külső buszt. Nyilvánvalóan hasonló jelekre ott is szükség van, tehát a külső címbusznak is része, vagy külső mikroprocesszoros busznak is része a címbusz, meg kell tudni címezni a külső egységeket. Mondjuk külső memóriát akarnak hozzáilleszteni, mert hát egy ilyen chipen belül viszonylag kevés memória van, akkor ugye egy ilyen interfészre van szükség, és hát ott különböző vezérlőjelek is kellenek, és az adatot is hát két irányban kell tudni bejuttatni, kijuttatni a chipnek a belsejébe. Tehát ott egy picit más áramkörök vannak, az adatbuszból nem csinálnak kettőt, mert hát egy IC az drágább, hogyha sok lába van. Ugye, hogyha az adatbusz meg kell kétszerezni, és ez egy 16 vagy 32 bites processzor, hát akkor az nagyon sok lábat elvinne, hát ezért ügyesen ugyanazon a lábon szokták megoldani, ugyanazokon a lábakon a bemenetet, meg a kimenetet, tehát mondjuk egy 8 bites adatbusz esetén nincs külön 8 bites adatbemenet meg kimeneti busz, hanem csak egy 8 bites, de az két irányú, ehhez speciális áramkörök kellenek, mi erről nem tanultunk még, három állapotú meghajtó, majd később lesz egy olyan perifériánk, amiről tanulunk, és abban lesz szó három állapotú meghajtóról, hát itt a külső busznál ilyenre is szükség van. Egyébként hát mi nem tanulunk külső buszt. Na most a busszal kapcsolódó egységek kétfajták lehetnek, az egyik az úgynevezett master, busmaster, a másik pedig a slave. Hát az aktív az a busmaster, egy ilyen busmastert már ismerünk, ez a CPU, ugye a processzorunk. Mi is az a busmaster? Hát ő az, aki tulajdonképpen kezdeményezi az átvitelt a buszon, és az ehhez szükséges jeleket ő adhatja ki. Hát mik ezek a jelek? Hát az előbb néztük, a címzés például, a címbuszt csak a busmaster hajthatja meg, aki az aktuális busmaster, az adhatja ki azt a címet, hát amelyik rekeszhez fordulni akar. Neki kell kiadni a vezérlőjeleket, amellyel megmondja, hogy most írni vagy olvasni akar, és hogyha ő az adatforrása, ugye, ha írni akar, akkor ő az adatforrása mindig a processzor szempontjából, a processzor oldaláról nézzük a dolgot, és ez alapján nevezik el, hogy ha ír, akkor ő ír, ha olvas, akkor ő olvas. Ugye, tehát ha ír, akkor ő belőle származik az adat, ugye az valamelyik regiszteréből származik, egy utasításnak az execute fázisában kikerül az adatbuszra, ha pedig
olvas, akkor hát a perifériából, amit olvas, vagy memóriából, ugye onnan származik az adat. Tehát alapvetően mi a CPU-t ismerjük, mint Busmaster, de létezik olyan speciális periféria, amit tud Busmaster lenni. Ez a DMA vezérlő, hivatalosan ezt nem tanuljuk, de ha már beszéltem róla, akkor egy picit pár szóval még elmondom, hogy mire alkalmas. Közvetlen memória hozzáférésnek a rövidítése a DMA, és tulajdonképpen őt fel lehet programozni arra, hogy megmondjuk neki, hogy milyen, memória címről, milyen periféria címre, hogy milyen memória cím és periféria cím között végezzen átvitelt. Meg tudjuk neki mondani, hogy milyen irányba, tehát hogy egyikből írjon, másikba olvasson. Tehát az egyik és másik irányt is tudja természetesen, és meg tudjuk neki mondani azt, hogy milyen kezdőcímtől, meg hány adatot, tipikusan ilyen blokkos adatátvitelre szokták használni, tehát hogyha sok adatot kell átvinni, akkor ő, mivel neki nem kell utasítást olvasni ahhoz, hogy elvégezzen egy adatátvitelt, hanem ő kimondottan erre van kitalálva, mint célperiféria, hogy megcsinálja az adatátvitelt, ezért ő gyorsan tudja megcsinálni, gyorsabban tudja megcsinálni, mint a processzor. Nagyon sok esetben úgy csinálja, hogy van neki egy belső regisztere, és két ütemben, ez a kétfázisú DMA egy ütemben beolvassa az információt, amit tovább kell adni, a másik ütemben pedig kiírja oda, ahova kell. És akkor ezt autonóm módon tudja csinálni, és amikor befejezte, akkor visszaadja a vezérlést. Tehát ehhez hozzátartozik az is, hogyha ilyen több Busmaster van, akkor a busz, mint közös erőforrás, annak a használatát el kell kérni, tehát ahhoz jogosultságot kell nyerni, ezt nevezik egyébként buszarbitrációnak, amikor a busz, aki Busmaster akar lenni, az jelzi, hogy szeretné elkérni a buszt, és akkor ennek van egy protokollja, hogy aki éppen az aktuális Busmaster, az át tudja neki adni, meg aztán amikor ezt befejezte, akkor vissza tudja adni, és akkor ugyanazt csinálja közben, mint egy processzor, tehát ő vezérli a buszt. Tehát ez a DMA vezérlő, de mi erről nem tanulunk, nem is fogjuk ezt visszakérdezni. A slave, azok a perifériák meg a memória. Ugye a slave-ek azok figyelik a buszt, és azt figyelik, hogy hozzájuk tartozó címről van-e szó, meg hogy mit is akar tőlük, milyen parancsot akar végrehajtatni velük az aktuális Busmaster. Ugye figyeli a címbuszt, észreveszi, hogy komparálja ugye, a címbuszt a saját címével, és ha a saját címéhez tartozó cím van a címbuszon, akkor szabad neki reagálnia, és a vezérlőjelek döntik el, hogy mit kell csinálnia. Ugye a vezérlőjelet felfoghatjuk parancsnak, a processzor azt mondja, hogy na most írni akarok, akkor, hogyha megkapta a címet a slave és azt a parancsot, hogy írni akar, akkor az adatot, ami az adatbuszon van, neki be kell írni, ugye abba a rekeszbe, amit megcímzett a processzor, tehát ez belül ezt a logikát meg kell csinálni, ugye ez része a perifériának. Ha meg a Busmaster olyan parancsot ad, hogy olvasni szeretnék, ugye kiadja a címet, észleli a periféria, hogy hoppá, ez az én címem, és read jelet kapott, akkor ő tudja, az ő logikája tudni fogja, hogy hoppá, akkor melyik regiszterének az adat értékét rá kell tenni ugye a processzornak a bemeneti adatbuszára, és akkor a processzor ugye ezt be fogja olvasni valamelyik rekeszébe. Tehát a slave-eknek a feladata az, hogy mondjuk úgy félpasszívan csak figyelnek, és végrehajtják azokat az utasításokat, parancsokat mondjuk úgy, tehát írás, olvasás, meg hogy melyik rekeszbe, amit a processzor mond nekik. Hát a CPU az mikor és hogyan mondja meg ezt? Miniris processzort már ismerjük, tudjuk, hogy vannak neki memóriareferenciás utasítások, többfajta is van. Ugye van olyan, amikor fix cím, konstansként megadott címként adja meg azt, hogy milyen címre akar hivatkozni. Az egyik regiszterében van az adat, és ha írni akar, akkor ugye végrehajt egy ilyen utasítást, hogy move
nem tudom, ilyen címre ez a regiszter értéke. Ugye? Ez egy memóriareferenciás utasítás. Aztán tud indirekt címezni is, amikor ahova írni akar, azt az regiszterben lévő adatot címként kell értelmezni. Ugye amikor SMB utasításként ezt leírjuk, akkor zárójelbe tesszük a regisztert. Tehát a move zárójel, mit tudom én, R0, R1, az akkor azt jelenti, hogy ami az R0-ban van cím, oda írja ki az R1-nek az értékét. Oké. Ezt a másik irányba is ugyanúgy tudja, mind a két fajta utasítással. Tehát ezek a mini processzornak ezek a memóriareferenciás utasítások is, ugye hát a memóriát, perifériát itt nem különböztetik meg egymástól. Ha már itt tartunk, hogy memória, periféria megkülönböztetése, vannak olyan processzorok persze, amik megkülönböztetik. Hát a processzoroknak általában a címbusza, a kapható processzoroknak a címbusza az nem 8 bites, hanem jóval nagyobb. De a perifériáknak, meg a perifériák regiszter cím igénye az ennél jóval kisebb, ezért azt szokták csinálni, hogy a rendes címbusznak mondjuk például csak a felét használják, jóval kevesebb bitet használnak azon utasítások esetén, amelyek az IO utasítások, tehát az ilyen processzoroknak nem csak memóriareferenciás utasításai vannak, hanem IO utasításai, in-out-nak szokták, in meg out-nak szokták, a beolvasó az in, kiíró az out utasítása az elnevezés, és akkor külön van egy, amikor ezek az utasítások működnek, akkor van egy külön vezérlőjel, ez az IO request jel például, vagy valami hasonló jel, amivel jelző, hogy na most perifériát akar címezni, és akkor ebből tudja a periféria, hogy igen, perifériáról van szó, és akkor nem az teljes címbuszt kell figyelni, hanem amit hát az adott processzor ilyenkor meghajt, mondjuk csak 8 bitet például, és akkor nem kell akkor a komparátor, vagy olyan sok címbitet figyelni, egyszerűbb logikával meg lehet valósítani az illesztést. Mi ilyenről nem tanulunk, ezt csak így zárójelbe mondtam, nem is kérdezzük vissza, tehát mi memóriából ágyazott periféria illesztést használunk, mert a mi processzorunk nem különbözteti meg a perifériát a memóriától. No, remélem, hogy jól látható ez a kis ábra. Itt azt mutatom, hogy egy ilyen memóriareferenciás utasítás, amikor ír a processzor egy ilyen utasítással, akkor ez hogyan is hajtódik végre. Ugye ezt már néztünk ilyesmit, fetch, decode, execute, ami processzorunk ezt a 3 fázist hajtja végre, amikor egy utasítást végrehajt. Ugye az első fázis az, hogy fetch, beolvasom a kódmemóriából az aktuális utasítás kódját az utasítás regiszterbe. Ugye itt van az utasítás regiszter, a PC megcímzi a kódmemóriát, itt tudom én most mondjuk a 3-as címen van ez az utasítás, amely, hogyha assemblyben írnánk le, move 3R1. Ugye az utasítás azt mondja a processzornak, hogy a 3-as memória címre írt ki az R1 regiszternek a tartalmát. Hogy fogja ő ezt végrehajtani? Hát a következő fázisban, a decode fázisba kerül, ilyenkor beíródott már a utasítás regiszterbe az utasításnak a kódja, ugye az előbb még csak a kódmemória kimenetén volt, meg az itt utasítás regiszter bemenetére eljutott, és a fetchből, mikor a decode-ba átmegy, akkor beíródott az utasítás regiszterbe. Ugye az utasítás regiszterben ennek az utasításnak valamely bitjei azt jelentik, hogy mit is kell csinálni. Hát pont ez a döntés, amit ő ilyenkor csinál a decode fázisban, figyeli azokat a címbiteket, vagy azokat az utasítás biteket, amelyek azt mondják neki, hogy milyen utasításról is van szó a sok utasítás közül, és az annak megfelelő execute állapotba fog kerülni, amelyben ugye majd beállítja azokat a vezérléseket, hogy az adott struktúrán megtörténjen az, amit mi akarunk, amit a processzor utasítása mond. És akkor itt van, bement a megfelelő execute fázisba, és akkor beállította ugye a megfelelő dolgokat. Mit állított be? Hát a 3-as címre kell írni, ez a konstansként az utasításból jön,
látható, hogy ilyenkor ezt a MUX2-t azt állítja be ezen, hogy ez a 3 jön a MUX2 kimenetére, és ez most nem az alulra megy, oda is sem megy, de az alul most nem érdekes, hogy mit csinál, hanem megy, meghajtja a címbuszt, és ez a 3, mint cím, a minidisk address buszunkon oda kerül. Közben ő kiválasztja azt a regisztert, amelynek az adatát ki kell írni. Ugye itt a regisztertömbnek a megfelelő bemenetére rákerül az a cím, hát megint csak az utasítás kódból, és akkor ez megcímzi az R1-et a rekeszbe, és az R1, ugye látható, hogy ez a minidisk processzor úgy van megcsinálva, hogy a regisztertömbnek az egyik, ez az RDX kimenete, az maga az adatbusz, tehát ő csak regiszterből származó értékeket tud rátenni az adatbuszra, de ezzel meghajtja a kimeneti adatbuszát a processzornak, a DO buszt, és ezt az értéket megkapja a memória, a perifériák, itt most a perifériáknál le van törölve az a jel, mert most épp ez a memóriákat érdekli, tehát én most pirossal az rajzoltam, amelyik most érdekes, ez most egy memóriának szóló cím. Tehát ott van a cím, ott van az adat, és akkor írni akar, tehát van neki egy read és egy write vezérlőjele, akkor a write vezérlőjelet aktivizálja, tehát az felviszi magasra, és akkor most megjön a következő órajel, ugye a rendszer órajel, és ennek hatására be fog íródni, ugye ez elmegy a memóriához is, meg a perifériákhoz is, és akkor a vezérlőjelek alapján ott egy olyan logikát kell csinálni, ami megoldja azt, hogy beíródjon. És az mondjuk ez egy periféria cím lett volna, nem egy memória cím, akkor a perifériában kell ezt megcsinálnia, hogy ott kell egy olyan logika, ami megoldja, hogy ez beíródjon. Hát tulajdonképpen a periféria illesztés lényege az, hogy ezt a logikát, ezt mi megcsináljuk, hogy hogyan kell ezt megcsinálni. És akkor nézzük meg, hogy egy írási ciklus időzítése az hogyan néz ki a minidisk processzornál. Ugye ez az execute fázisban van, és itt ez a kis idődiagram részletben kiragadtam azt, hogy az execute fázisban mi is történik. Hát a processzor ugye a címbuszra, itt van az A70, ráteszi azt a címet, ugye, amelyik címről van szó. Most itt az utasítás move address 1 R1, tehát az address 1-et ráteszi erre a címbuszra. Ugye az előbb láttuk, hogy ez konkrétan hogyan történik. Ami adatot ki akar írni, ugye az is belőle származik most, mert ő ír, tehát a DOU 7.0-on meg fog jelenni az R1-nek az értéke. Látható, hogy amikor ebbe a fázisba belekerült, akkor itt most ott van az R1-nek az értéke az adatbuszon, a DO adatbuszon, tehát ezt ő hajtja meg, és az execute fázisban ő felviszi a write jelet, mindent, amit változtatást csinál, az az órajel felfutó élének hatására csinálja, tehát az egy kicsit az órajel felfutó él után fog megtörténni, és amikor a következő órajel felfutó él megjön, akkor azután egy kicsivel fog megszűnni. Ezért például az a write jel is aktív lesz az execute fázis alatti ezen felfutó élre, amit itt bejelöltem, tehát ami az execute fázis végét jelenti, és ő akkor megy újra vissza a fetch fázisba, hogyha nincs mondjuk interrupt. És akkor tulajdonképpen ennek ez a write jel, meg ez a cím, ezt tudjuk majd együtt felhasználni, hogyha ez a cím van, ami a perifériának a címe mondjuk, és ez a write jel van, akkor a perifériában ott tud generálni egy engedélyező jelet ebből a kettőből, hogy felismertem a címemet, és azt, hogy egy írás van, a kettőből csinál egy ugyanígy kinéző pulzust, és ez fogja engedélyezni azt a regisztert, azt a rekesznek a betöltését, betöltés engedélyezését, ahova éppen a perifériában, hogyha egy periféria címről van szó, az írásnál ennek az adatnak ahova kerülni kell. Oké, ezt majd részletesen megnézzük, most menjünk tovább. Olvasás. Move R0 az utasítás, amit most mondjuk ide megnézzük, hogy hogyan hajtódik végre.
Mit jelent ez? Tedd be az R0-ás rekeszbe a nullás memória rekeszben levő tartalmat. De ugye ez lehetne periféria cím is. Ez ugye a fetch fázisban megjelenik ennek a kódja. A kódmemória kimenetén megyünk tovább, belekerül az utasítás regiszterbe, ugye itt van most már, állapotgépünk bekerült a dekód állapotba, figyeli a megfelelő biteket, és a következő órájára bekerül abba az execute fázisba, amely pont ennek az utasításnak a vezérlését fogja előállítani a processzor adatstruktúráján, és akkor itt vagyunk, és akkor most van az az execute fázis, ami minket érdekel, megint a cím ugye bekerül a címbuszra, most megint konstanstól származik, de származhatott volna a regiszterből, hogyha itt valami zárójelbe tett regiszter lett volna az operandus 2, akkor ugye a multiplexer 2 azt választotta volna ki. Ugye ezzel meghajtja, ugyanúgy, mint az előbb, viszont most nem write jelet ad, hanem read jelet. A read jel meg a cím együtt azt mondja a memóriának és a perifériának is, hogy aki felismeri a címét, annak a rekesznek a tartalmát, amire a cím mutat, rá kell tennie a processzor bemeneti adatbuszára. Tehát akkor meg kell hajtania neki a processzor bemeneti buszát. Most tehát ez a cím, mivel ez a nullás, ez most RAM cím, tehát memória cím, tehát a memória adatbusz kimenete, ugye az meghajtja a processzornak az adat bemenetét, a dint, ugye, és akkor a multiplexer egyen keresztül ez rákerül a regisztertömbre, és akkor, amikor jön a következő órajel, akkor ez az adat bekerül abba a regiszterbe, amit ő megcímzett. Ennek is nézzük meg az idődiagramját. Ugye ugyanúgy az execute fázisban vagyunk, most már csak az execute fázist ragadtam ki. Ugyanúgy, mint az előbb, tehát az execute fázisban ugye rákerül a címbusz kimenetére az address, ugye mondjuk itt mutatjuk egy move R2 address, tehát ezt az utasítást hajtja mondjuk végre, akkor ez az address 2 az, amivel meghajtja ő a címbuszt, az A7-0-át. Tehát ugye ez itt van, meghajtja, a read jelet felviszi magasba, ugye itt van a read jel, ez a két információ eljut a memóriához vagy perifériához, attól függ, hogy kinek a címe ez az address 2, és akkor az ő kötelessége az, hogy az adarekesznek a tartalmát, amit ez megcímzett, azt tegye rá a bemeneti adatbuszra, úgy, ahogy az előbb mondtam, és ez itt történik meg, tehát idődiagramban, ahogy a read felmegy, ugye a cím az fix, már ismert, a read felmegy, ez a kettő teljesül, akkor ő meg fogja hajtani a processzor bemeneti adatbuszát azzal az értékkel, ami az address 2-ben van, mint rekeszben. Erre most zárójel address 2-vel hivatkozok, tehát ez egy adat, amit kiolvasunk az address 2-ből, és ez be fog kerülni a processzor egyik regiszterébe. Tehát így történik meg az olvasás. Na most az olvasás az egy érdekes dolog, mert hogy hát az írásnál ugye a processzor, amikor ír, rákerül az adatbuszra az adat, és az közvetlenül eljuthat mindenkihez, ahogy látható itt az ábrán. Tehát most egy picit nem azt mutatom, amit ő csinál, amit kiemeltem pirossal az olvasást, hanem hogy az írást, azért, mert az egy egyszerűbb, és ugyanez az ábrán be lehet mutatni. Tehát amikor ő ír, akkor ő ezt hajtja meg, a DO7-0-at, és ha ezt megnézzük, hogy hova megy, elmegy minden perifériás memóriának a DIN7-0-jára. Mert hát miért ne kerülhetne mindegyikhez? És akkor a címbusz is elkerül ugye mindegyikhez, mindegyik tudja figyelni a címbuszt, mindegyik tudja, hogy kap-e readet vagy nem, kap-e write-ot vagy nem, és amelyik write jelet kap, ugye annak kötelessége, hogy ami adatot kap, azt eltegye abba a regiszterbe, ami a címbuszon van. Ez nem problémás dolog, mert mindenkihez rögtön eljut az adat. A problémás a fordított, amikor olvasni akarunk, mert írni csak a processzor adata lesz a forrás,
csak az lehet forrásírásnál. Viszont amikor olvasni akarunk, akkor az összes memória és periféria forrás lehetne. Na most akkor mit kell csinálni, hogy kiválasszuk azt a forrást, akiből az adatot aktuálisan ki kell olvasni, hogy az kerüljön a processzor adatbuszára rá, hogyan lehet ezt megcsinálni. Hát, amikor a processzor kiadja a címet, és azt, hogy olvasni szeretne, akkor az a periféria, akihez ez a rekesz tartozik, az azt fogja csinálni, hogy van itt a kimenetén, ahonnan az adat származik, amivel ő meg tudja hajtani kvázi azt az adatkimenet, vagy adatbemenetét a processzornak, ami nem egyszerűen a D-in, hanem 8 darab vagykapunak a valamelyik bemenetére megy. 8 darab vagykapunak annyi bemenetű vagykapu, ahány forrásunk van, ahány periféria meg memória van összesen. Mindegyik periféria vagy memóriához tartozik egy bit a vagykapuk bemenetéről, és 8 darab van, mert 8 bites, és az összes perifériának egy-egy bitje, a D0 bitje az összes perifériának, amivel ő meghajtaná ezeken a kis áramkörökön keresztül, az rákerül az i-edik bit az i-edik vagykapu, i-edik vagykapu bemenetre. Ugye, mondjuk ez a nullás bit, akkor ide kerül a nullás bitje, ennek a perifériának. A másiknak a nullás bitje ide kerül, a harmadiknak a nullás bitje ide kerül, tehát az összes periféria nullás bitje a nulladik vagykapura kerül, a hetedik vagykapura, meg az összesnek a hetedik bitje, az i-edikre az összesnek az i-edik bitje, de a trükk ebben az, hogy ez a periféria, minden periféria meg tudja csinálni, hogy az ő adata kikerüljön ide az éskapuk kimenetére, vagy pedig nulla kerüljön ki. Ha megnézitek itt ez az áramkör, amit itt most körbe rajzolok inkább, hogy jól látszódjon, ez az áramkör, ez 8 darab éskapuból áll, amelyeknek van egy közös engedélyező bemenete, ez közös az összesre, a másik bemenete a kapuknak pedig az a hozzátartozó bithez van kötve, tehát a nullás a nulladik bithez, a hetes a hetedik bithez. Tehát ezzel a vezérlőjellel, amit itt berajzolok mindjárt megint, ha ez egyértékű, akkor ráengedi a kimenetére az itt lévő adatot, és az összes közül, aki csak egy az, aki ezt megteheti, a többinek pedig az összes éskapuján nulla kimenet van. Mert nekik, mivel nem ismerték fel a címüket, ezért nekik nullával kell meghajtani. Tehát itt letiltja az éskapukat kvázi az összes, aki nem ismeri fel a címét, aki pedig felismeri, az a saját adatával meghajtja a megfelelő vagykaput. Fel lehet talán ismerni, hogy ez a vagykapukból plusz éskapukból álló logika, ez micsoda? Hát milyen funkciót valósít meg? Tulajdonképpen minden perifériától van befele bemenete 8 bites, egy darab 8 bites kimenete van, és ezen meg tudja jeleníteni azt, amelyiket kell. Több forrásból származó adatok közül tud választani. Mi az? Multiplexer. Tehát ez tulajdonképpen egy multiplexer. Tehát mégpedig olyan multiplexer, amelyeknek csatornánkénti select bemenete van. Ugye ezek a egyes perifériáknál, amit most így kirajzoltam, ezek a jelek, ezek tulajdonképpen az egyes csatornáknak az engedélyező jelei. Az összes közül csak egy fogja engedélyezni, mert csak egy fogja felismerni a címét,
mert ha több ismerné fel, akkor rosszul csinálták a címlogikát, tehát nyilván nem lehet olyan, hogy két periféria is felismerje ugyanazt a címet. Tehát egy valaki fogja felismerni, és akkor ő teszi rá a vagykapura, az összes többi nullát tesz rá, emiatt csak az a érték jelenik meg pont a kimeneten, amelyiket meg kell jelenni. Tehát ez tulajdonképpen egy multiplexer. Ez a multiplexer, mondjuk úgy, hogy elosztott multiplexer, mert az és-kapus részek tulajdonképpen az adott slave-hez tartoznak, periféria 1, periféria 2 memória, a vagykapuk pedig a processzorhoz tartoznak. Tehát akkor nézzük a továbbiakban, majd ezt még egyszer meg fogjuk nézni más rajzon, egy kicsit egyszerűsített rajzon. Most egy picit menjünk át a periféria illesztéshez kapcsolódó egyéb dolgokra, hogy milyen jellegű rekeszek kellenek, hogy legyenek egy perifériában, milyen jellegű regiszterek. Tulajdonképpen ez a programozói felület, mert a programozó ezeket a regisztereket használja. Tehát, hogy veszel egy mikrokontrollert, és mit tudom én, valamelyik perifériát akarod programozni, akkor meg kell nézni a periféria leírását, és ott benne van, hogy neki milyen regiszterei vannak, és azoknak a regisztereknek mi a funkciója. Hát a tipikus funkciók, itt most felsoroltam őket, adatregiszterek, hát ez ahol maga a periféria valamiféle adatot vár, és azzal kell neki valamit csinálnia. Ez az adat sokféle dolog lehet, egy kommunikációs perifériánál mondjuk az az adat, amit ki akarok adni a kommunikációs perifériával. Mit tudom, egy UART, ez egy soros kommunikációs periféria, amit ki akarok adni, hogy küldje el soros vonalon azt az adatot, azt beleírom az adatregiszterébe. Ami jön kívülről, hogyha ez a kommunikációs periféria ugye kétirányú, általában a kommunikációs perifériák mindkét irányba tudnak kommunikálni, akkor van neki bemeneti adatregisztere is, és a kívülről jövő adat meg a bemeneti adatregiszterbe kerül. Tehát ilyen kommunikációs periférián a kimenet meg a bemeneti adatregiszterből tulajdonképpen külön van egy-egy, de általában ugyanazon a címen érhetők el. Üzemmódregiszter. Általában a perifériákat úgy csinálják meg a mikrokontrollerekből, hogy ne csak egyfajta dologra legyen képes, hanem valami egy feladat halmazból lehessen választani, amit meg lehet vele csinálni. Mit tudom én, a timer counternek nevezett periféria, az is egy tipikus mikrokontrolleres periféria, annak két fő üzemmódja az, hogy timerként tud működni, vagyis valamennyi időnként, ami beállítható jelzést tud adni, hogy letelt az idő, amit beprogramoztál, hogy mennyi időt teljen le. Vagy olyat is tud csinálni, hogy valami külső lábán a mikrokontrollernek jövő pulzusokat számolni tudja. Ez meg a counter üzemmód. Tehát ezek üzemmódok, és az üzemmódot be lehet állítani, hogy akkor most milyen üzemmódban használom a perifériát. Ettől rugalmas, mert az egyik timert, azt mit tudom én, counter üzemmódban használom, a másikat meg timer üzemmódban, és akkor tudok csinálni mondjuk egy frekvenciamérőt. Egy másodpercet tudok időzíteni, a másikkal meg tudom mérni, hogy egy másodperc alatt mennyi pulzus jött be, aztán kiolvasom egy másodperc, és megkapom a frekvenciát hertzben, mikor kiolvasom. Tehát az üzemmódregiszter erre való. Parancsregiszter. A parancsregisztert aktívan használják, az üzemmódregisztert tipikusan az egyszer lefutó programrészbe egyszer beállítjuk valahogy, hogy amilyen üzemmódban az adott feladathoz kell, és akkor úgy működik, és továbbiakban ahhoz általában nem nyúlunk. Parancsregiszter az pedig olyan valami, hogy valamit kezdeményezni tudunk vele. Mit tudom én, egy AD konverternek megmondhatjuk, hogy mit tudom én, amikor kiírok bele a parancsregiszter, abba a parancsregiszterbitbe, hogy start, akkor ő indítson el egy AD konverziót akkor. És akkor ennek a parancsnak a hatására fog elindítani. Egy timert el akarok indítani, akkor engedélyezem, hogy induljon el. Ez is egy parancs. Tehát a parancsregiszter az ilyen dolgokat lehet vele csinálni. Azt viszonylag gyakran használjuk, tehát a program működése közben a parancsregiszterbe írogatunk. Állapotregiszter, az állapotregiszterről tudjuk meg a periféria állapotát,
mondjuk kommunikációs periféria esetén, hogy érkezett adat. És ha érkezett adat, akkor ki kell olvasnunk az adatot. Ha meg elküldtünk adatot, akkor lehet újat küldeni, már küldte az előzőt például. Vagy AD konverternél, hogy elindítok az AD konverziót egy parancsal, hogy mikor van kész, vissza tud jelezni, hogy státuszregiszterben, hogy kész van. Többnyire a státuszregiszter bitek interruptot is tudnak kérni. Hát ez a perifériák tipikus programozói felülete, amiről beszélni akartam, és akkor amit nekünk kell csinálni, az a buszillesztő tulajdonképpen. Hát a perifériáknak két részre lehet osztani, a periféria hardware-ét tulajdonképpen két részre lehet osztani. Az egyik rész az megvalósítja azt, ami a perifériának a feladata. Ez a periféria specifikus logika. Mondjuk egy timer egység, mit tudom, egy regiszterbe be tudunk írni egy értéket, és ő, ha elindítjuk, akkor engedélyezzük, hogy működjön, akkor ő elkezd lefele számolni, betölti ezt a kezdőértéket, elkezd lefele számolni, és amikor elérte a nullát, akkor ad egy jelzést, és esetleg megáll, vagy megint beolvassa azt a kezdőértéket, és akkor megint, ha lejárt, akkor ad egy jelzést. Ez meg tudja csinálni. De ahhoz, hogy mi ezt kezelni tudjuk, ezeket az információkat be kell tudni vinni, illetve ki kell tudni olvasni. Hát erre szolgál a buszillesztő. A buszillesztő tulajdonképpen a periféria specifikus logikát és a processzort köti valahogy össze, a processzor buszát, ugye, hogy a processzor buszával kommunikálni tudjon ez a periféria, és ennek segítségével ugye mondjuk egy státuszregiszterét ki tudjuk olvasni, mondjuk az adatregiszterébe vagy a üzemmód regiszterébe tudjunk írni értéket. Ugye, tehát, és a mi feladatunk az tulajdonképpen majd a buszillesztőnek a megtervezése. Hát a buszillesztő az a busz tulajdonságaitól függ, hogy pontosan milyen legyen, hát minden, vagy egy mikrokontrollerre változhatnak ezek a dolgok. A mi miniris processzoroknál a lényeges paraméterek az, hogy 8 bites a címbusz, 8 bites az adatbusz, és ugye 2 van D-in D-út, mert hát csipen belüli, vagy áramkörön belüli perifériák illesztéséről van most szó, tehát amit mi perifériát illesztünk, az is a FPGA-n belül van. Terveznénk egy perifériát, tervezni nem terveztünk ebben a tárgyban. Régebben terveztettünk, de szépen lassan kiirtottak minden értelmes dolgot, és leszűkítették az időt, hogy egyszerűen lehetetlen leadni az anyagot, tehát ki kellett vennünk. Úgyhogy leszűkültünk a periféria illesztésre, tehát perifériát ténylegesen nem kell csinálni, de illeszteni azért tudni kell. És hát a vezérlőjelek, ugye a clock reset, irányvezérlőjelek, write read, és hát majd az interrupt is belejön, amikor majd interruptról tanulunk, akkor majd azt is hozzátesszük, hogy na akkor interruptos perifériát hogyan tudunk a miniris processzorra illeszteni. És akkor kezdjük el nézni ezt a illesztést. Először egy ilyen egy regiszter címet elfoglaló regisztert tervezünk. Ez kvázi olyasmi, mint a LED, tulajdonképpen a LED periféria, amit már használtunk utasítás szinten. Ugye annak is egy címe van. Most ez attól annyiban különbözik, hogy ugye még az olvasás itt nincs benne, hogy ez most nem visszaolvasható regiszter, ebbe csak ki tudunk írni, és akkor a kiírt adat az megjelenik. Hát hogyan tudunk kiírni, és hogyan tudjuk, mi itt a buszillesztő logika tulajdonképpen. No, hát nézzük meg az execute fázisban, hogy mit is csinál a processzor. Tehát ráteszi a periféria címét, tegyük fel, hogy A0 ennek a perifériának a címe, ráteszi a DO-ra az adatot, amit ki akar írni ebbe a regiszterbe. Ugye most egy írható regisztert csinálunk, egy írható regiszter illesztését, és generál egy írás engedélyezés jelet, egy write jelet. Ugye, hogyan tudjuk ebből előállítani azt a logikát, hogy ebbe a regiszterbe kerüljön bele az adat? Hát ez egy tölthető regiszter, szinkron, ugye működő órajelre.
megkapja az órajelet, van neki egy 8 bites adatbemenete, és ezt az adatbemenetet egyszerűen rátettük a DO-t a buszára, a processzornak, amit ő meghajt azzal az adattal, amit majd itt be kell írni. Oké. Van neki egy betöltés engedélyező jele, ez a load. Na itt kell előállítani egy olyan vezérlőjelet, ami akkor aktív, akkor lesz hogyha ennek a perifériának a címéről van szó, ez az A0, és írásvezérlést ad a processzor, tehát azt akar, hogy írjunk. Hát az A0-at, ugye az címbuszon jelenik meg A7.0, és nekünk fel kell ismerni, hogy ez az A0. Hát ez egy komparátor, ugye egy konstans komparátor. A komparátor egyik bemenete az A7.0, a cím, ahol különböző címek fognak megjelenni, és akkor érdekel minket, amikor pont a miénk. Tehát a másik oldalra rá van téve ennek a perifériának a címe, az A0, ugye most hexában van írva, és akkor itt összehasonlítja, hogy a címbuszon az A0, vagyis az ő címe van-e. Ha az ő címe van, ekkor generálunk egy ilyen periféria select jelet. Ez azt jelzi, hogy ehhez a perifériához fordult a processzor. Ha ehhez a perifériához fordult a processzor, most egy rekesze van, tehát nem kell megkülönböztetnünk még külön rekeszeket, csak egy rekesze van. Ha ehhez a perifériához fordul, akkor ebbe a rekeszbe kell írni. Hát a két feltételés kapcsolata mondja meg neki, hogy igen, ebbe a perifériába, erre a periféria címre írt, és azt mondta, hogy írjunk, write jel van. Akkor ez a load jel, amikor megjelenik ez a write, és ez a cím ott van, ezt én reg vr0-nak neveztem, itt van, ez egy kis késéssel az igazi write-hoz képest megjelenik, és akkor ez alatt a execute fázisnak a végénél megjelenő óriel felfutó élére, ugye ott annál az időpontnál ez a load, ez magas szintű, az adat a stabil, mert az az adat, amit a processzor ki akar írni, és jön az óriel felfutó éle, ugye itt van, és beíródik a regiszterbe, ugye, tehát a regiszter out kimenete ennek hatására fog megváltozni, és akkor megjelenik benne az az adat egy, ami az R0 regiszterben volt. Ugye, és akkor itt van. Ez volt egy írás, ilyen egyszerű az illesztése. Menjünk tovább, és akkor hát ez a komparátor, ez tulajdonképpen ugye egy konstanst komparált a címbusszal, az A7.0-al. Az egyik oldalra tettünk egy konstans, a másikra az A7.0. Tanultuk már, hogy a konstans komparátor tulajdonképpen, amikor megvalósítjuk, hogyha kapukkal, meg inverterekkel valósítanánk meg, akkor az tulajdonképpen egy és kapuval megvalósítható. Ahol a konstansban nullák vannak, ott az és-kapu bemenetekre invertert kell tenni, ahol nincsenek nullák, ahol egyek vannak, ott nem. És akkor ez pont akkor fog egyet adni, amikor a megfelelő bitek olyan értékűek, ami ennek a perifériának a címe. Ugye ez az A0 cím volt, az A-ban ugye a 7. bit, meg az 5. bit, ugye az 1-es, 8 meg 2, 10, és az összes többi az 0. Tehát az összes többit invertáljuk. Tehát ez tulajdonképpen egy ilyen. Ehelyett használhattuk ezt a jelölést, rajztechnikai jelölést, hogy egyenlő 0x A0, tehát egyenlő, és akkor az a konstans, amit ő felismer. Ennek a konstans komparátornak annyi bites a bemenete, amennyi az adat, amit komparálni kell, és egy bites kimenete van, és az csak akkor jelez, hogyha az adott konstans van a bemenetén. Tehát ezeket a jelöléseket bevezetve, akkor itt leegyszerűsítve, itt tulajdonképpen egy konstans komparátor kell, és egy write jellelés kapcsolatba kell hozni ennek a kimenetét, és ugye ezzel engedélyezzük a beírást. Jó, menjünk tovább. Bővítsük a regiszterek számát. Mit kell módosítani ahhoz, hogyha most nem egy regiszterünk van, hanem 2. 2 egymás utáni címre van elhelyezve a 2 regiszter. Az egyik maga címe, mit tudom én, mondjuk A0, a másiknak a címe meg A1. Tegyük fel.
Hát akkor 2 darab van. Ha 2 darab van, akkor akár A0 van, akár A1 van, akkor ehhez a perifériához szólt a processzor. Tehát a legkisebb bitet, annyi bitet, amin meg lehet különböztetni az összes regisztert, ami az adott perifériához tartozik, annyi bitet külön választunk a többitől. Ez most 1 bit, mert vagy a egyik regiszterbe, a 0. regiszterbe kell írnunk, vagy a 1-es regiszterbe kell írnunk. És akkor a többi címbitet, ami mind a 2 címben ugyanaz, tehát a legkisebb bit kivételével, most a többi az ugyanaz, ugye? Mert egy perifériához tartoznak, és az egyiknek a címe eggyel nagyobb, mint a másik, és 0-val kezdjük a címet, a regisztereket, azokat a címbiteket, amelyekkel megkülönböztethetjük az összes regisztert, ami a perifériához tartozik, azt külön választjuk, és a legkisebb címe a perifériának az úgy adódik, hogy ezek helyett 0-át írunk. Hát most 1 darab van, tehát 1 0-át írunk, tehát a legkisebb címbit az 0, akkor az a báziscím, és a legkisebb címbitet külön is választjuk az egésztől. Tehát az A7, A1, ugye az akár az 0-ás regiszterbe, akár az 1-es regiszterbe írunk, ugyanaz lesz. És akkor a periféria selectet 1 darab komparátorral állítjuk elő, ő csak azt figyeli, hogy azok a címbitek, amelyek azt jelzik, hogy ehhez a perifériához fordult a processzor, tehát kiszedjük ugye azt az 1 címbitet, most azért, mert 2 regiszter van, ami megkülönbözteti, azokat a címbiteket elvesszük a címből, nem figyeljük, amelyek csak a regisztereket különböztetik meg, és a többi, most 7 darab maradt, azt figyeljük, ha az egyezik a címnek, a perifériához rendelt címnek a felső 7 bitjével, ugye, akkor itt a komparátornak a másik oldalára csak a periféria címének a felső 7 bitjét vezetjük, ugye A7 1-et figyeljük, és a bázis cím, a teljes bázis cím, a periféria címének csak a felső 7 bitjét figyelve, ezt a konstans vezetjük ide, és csak azt figyeljük, hogy mikor van itt P-szeljel, akkor ez a P-szeljel akkor is lesz, hogyha a 0-ás regiszterhez fordulunk, meg akkor is, hogyha az 1-es rekeszhez, és akkor ezen kívül, vagy a 0-ás rekeszhez, vagy az 1-es rekeszhez fordulunk, azt az A0 figyelésével fogjuk külön hozzáadni. Tehát periféria select van, akkor ehhez a perifériához fordult a processzor. Ha az A0 értéke 0, vagyis igaz, hogy A0 negált, az A0 negált az igaz, és write jel van, akkor a register 0 write van, tehát a register 0-ba kell beírni, tehát így állítom elő a register 0 write-ot, hogy P-szel, és A0 egyenlő 0, a 0 konstanssal, 1 bites 0 konstanssal, és write jel van, akkor engedélyezem, hogy beíródjon az az adat, ami a processzor DO-út adatbuszában van, és a következő órajelre be is fog íródni, és megjelenik az OUT 0-on. Ha a processzor az 1-es rekeszbe ír, akkor is van P-szeljel, de akkor az A0 az egyértékű, tehát A0 egyenlő 1, hogy az 1 konstanssal hasonlítjuk össze, tehát ha A0 1 és P-szel van, és write van, akkor engedélyezzük, hogy ebbe a rekeszbe írjon a processzor, ugye a DO-t 7.0-at. Menjünk tovább. Olvasás. Hát olvasásnál ugye most nem rajzoltam fel azt a vagy kaput és kaput, hanem itt most egy multiplexert rajzoltam első körben. 1 darab adatot szeretnénk beolvasni a sok közül, és akkor van egy komparátorunk,
ugye ha egy címe van, egy olvasható címe van a regiszternek, tehát egy olyan perifériát illesztünk, amely csak egy címet foglal el. Ezért most ez hasonlóan, mint amikor egy darab regisztert figyeltünk, most a teljes címbitet hasonlítjuk össze az ő címével, a teljes címet, az A70-at. Ennek a perifériának legyen a címe A0, akkor az A70 egyenlő A0, akkor periféria szelek van, úgy, mint az előbb. De most a processzor azt szeretné, hogy beszeretné olvasni az itt lévő adatot, tehát ő read jelet ad ki, és akkor mi azt csináljuk, hogy van itt egy sok csatornás, csatornánkénti engedélyezésű buszmultiplexer, és ezzel mi most a nullás csatornát engedélyezzük, amire rákerül ennek az adata, ugye? Ez tulajdonképpen az a multiplexer, amit ott lerajzoltam, és amiről azt mondtam, hogy hát ezt igazából szétszettük két részre, ebben vannak a vagykapuk, azok a processzorhoz tartoznak, vannak az éskapuk, azok meg a perifériához tartoznak. De ugye így, ha így vezéreljük, akkor ez az S0-at, amikor ebből a perifériából olvas a processzor, akkor P0 RD-jel keletkezik, és ezzel ő ugye ennek a perifériának az adatát rájuttatja a processzornak a D-in bemenetére. Nézzük, hogy ez akkor részletesen hogyan néz ki. Most már kirajzoltam ezt az elosztott multiplexert, ezek a vagykapuk ugye tartoznak a processzorhoz, ezek az éskapuk viszont a mi perifériánkon belül vannak. Tehát ugye ezzel a PRD jellel mi engedélyezzük, hogy ez az adat, ez a PIN adat rákerüljön ide, erre a 8 bitre, vagy ha nem engedélyezzük, amikor nem ez a periféria van kiválasztva, akkor mindegyik nulla lesz. Az összes olyan periféria, akinek nem a címe van a címbuszon, az nullát fog rátenni. Itt vannak, tegyük fel, hogy ezek a többi perifériától a vagykapukra jövő jelek, és csak ő az, aki most ugye őt olvassa a processzor, akkor ő lesz az egyetlen, aki ide nullától különböző értéket ad, és a vagykapuk kimenetén ugye megjelenik. Tehát ez ugye tulajdonképpen most még egyszer lerajzolva az az elosztott multiplexer, tehát nem is kell ezt már magyarázni, elosztott multiplexer, és akkor ez a része a perifériához tartozik, tehát ezzel a résszel a továbbiakban nem is kell foglalkoznunk, és amikor majd ilyen buszillesztési feladat lesz, akkor azt mondjuk, hogy tételezd fel, hogy csak egy periféria van, és akkor nincs is szükség ilyenre. Mert erre csak akkor van szükség, hogyha több forrásból jöhet adat, de csak a mi perifériánkból jöhet adat, akkor azt belül el tudjuk intézni. Oké. És akkor most már egy kicsit egyszerűsítettebb ábrán mutatom ugyanezt, tehát amit nekünk kell csinálni, az tulajdonképpen ez a rész, és ugye ez így együtt a buszmultiplexer, és ennek ez a vagykapuja, ami a processzorhoz tartozik. Tehát ezzel már nem foglalkozunk, azt mondjuk, hogy nekünk, ha majd feladatunk lesz, nem is lesz ilyen, hanem a mi adatunkat közvetlenül a DIN adatbuszra kell majd rá tenni az egyszerűség kedvéért, mert azt mondjuk, hogy nincs több periféria, csak az egy, amit neked illeszteni kell. És akkor még egyszer, tehát ide szóló olvasási cím van, tehát a cím egyezik, és read van, akkor pace-szel van és read van, és ha pace-szel van és read van, akkor meghajtjuk a p-nódot, tehát ugye a D-inre rátesszük a perifériának az adatát. Ugye itt mutatja az idődiagramot, cím teljesül, pace-szel aktív, read van, és akkor előállítjuk ebből a readből azt a readet, ami ugye akkor áll elő, hogyha read van, és a cím is egyezik, és ezzel fogjuk ráengedni a D-inre, D-in 7.0-ra azt az adatot, amit a perifériából ki lehet olvasni. Oké. Hogyan módosulhat
hogyha megint csak a perifér rekeszeink száma nő. Most akkor csak 2 olvasható regisztert akarunk csinálni, 2 címet foglal el a periféria a teljes címtartományból, akkor mit kell csinálni? Leválasztjuk azt az 1 bitet, ugye most 1 bit, amivel meg lehet különböztetni a periféria összes regiszterét, hát csak 2 van, ezért elég egyetlen bit, és akkor csak az A7-1-et figyeljük a komparátorral, ami ezek után, hogy itt a másik oldalon ugye ennek a perifériának a bázis címe van, ugye abból csak a 7-1-et fogjuk összehasonlítani, és ha az igaz, a komparátor kimenet, akkor azt jelenti, hogy a 2 olvasási cím közül valamelyikhez fordult a processzor, vagy az egyikhez, vagy a másikhoz, a P-szel mindenképpen jelez. És akkor attól függően, hogy melyikhez, elő tudunk most már állítani a P-szel és a A0 segítségével 2 olvasójelet. Ugye, ha a P-szel aktív és A0 nulla és read van, ez a P0 read, P-szel aktív és A0 1 és read van, ez pedig a P0 RD. És akkor a periférián belül megvalósítunk mondjuk egy csatornánkénti engedélyezhető multiplexert, amely, hogyha P0 RD van, akkor a P0 déta 0-at, ha P1 RD van, akkor a P0 déta 1-et fogja meghajtani, és akkor a DIN adatbuszt megint csak, mert ezt a vagykaput mi a ZH feladatokban kihagyjuk. Ugye ezt leírjuk a szövegbe. Na most ezt meg lehet csinálni még egyféleképpen. Az előbb csatornánkénti engedélyezési multiplexer volt, most viszont egy engedélyezhető, de select jellel rendelkező multiplexert tettem ide, hogy így is meg lehet csinálni, ugyanazt, mint az előbb van. Tulajdonképpen ugye ez hogy működik? Ha read van és P-szel van, tehát a processzor olvasni akar, és ebből a perifériából valamelyiket, akkor ezt a multiplexert engedélyezzük ezzel a jellel, és az, hogy melyik bemenete megy a kimenetre, azt meg a select jel fogja eldönteni, és a selectre rátesszük az A0-at. Ha az A0 0, akkor a P0 data 0, ha az A0 1, akkor pedig a P0 data 1 fog rákerülni ugye a processzornak a DIN adatbuszára. Oké. Nézzük a periféria illesztés lépéseit. Tehát az egyik legfontosabb dolog, hogy amikor a feladatot elolvassátok, eldöntsétek, hogy hát a regiszterek száma alapján, hogy hány címet foglal el majd ez a periféria. És hát a szöveg alapján ki fog derülni az, hogy melyiknek milyen tulajdonságúnak kell lenni. Ugye a regiszterek lehetnek csak írhatók, csak olvashatók, illetve írható és olvashatók. Tehát lehet olyan cím, hogy az csak olvasni kell, mert státuszregiszter tipikusan olyan címre teszik, hogy ott csak olvasni kell. Tehát van egy státuszregiszter, akkor azt csak olvasni kell, de odaírjuk, hogy az csak olvasható. Ha valamilyen egyéb regiszter van, akkor általában írható-olvashatóra szoktuk tervezni, de esetleg lehet olyan speciális, amire azt mondjuk, hogy csak írható, és nem akarjuk, hogy visszaolvasható legyen. És akkor, ami általános, tehát 2 részre osztjuk az összes címbitet. Ugye van 8 címbitünk, A7-től valameddig, és a többi. Mit kell először megnézni, hány regiszterünk van? Mondjuk van 5 regiszter, nem lesz annyi soha, mert túl bonyolult, túl sok írást igényelne, mondjuk 3-4 regiszter szokott maximum lenni, és akkor hány bittel lehet őket megkülönböztetni? Ha 5 regiszter lenne, akkor 3, ugye, mert 2-es alapú logaritmus 5, és akkor az a felfele kell kerekíteni, és akkor ebből kijön, hogy akkor 3. Ezt szokták elrontani a hallgatók a vizsgán nagyon sokszor. Tehát, hogy kell ezt meghatározni, hát ez triviális. Tehát
Hány címbiten lehet, és olyan kicsi a szám, hogy nem is kell logaritmus képezni, hanem rögtön tudod, hogy hány biten. Tehát ha két regiszter van, akkor 1 biten, ha 3 van, akkor már 2 bit kell, ha 4 van, 2 bit kell, ha 5 van, akkor már 3 bit kell, stb. Tehát akkor, ha az megvan, akkor ezek lesznek azok a címbitek, amelyeket majd külön kell kezelni. A maradék címbiteket kell a komparátorral összehasonlítani, azzal a címmel, ami a periféria címének a felső ennyi bitje. Tehát a periféria konstans címét is ugyanígy 2 részre kell osztani. Abból tudod, hogy az alsó bit, tudom, mondjuk 2 bitet nem kell figyelni, akkor az A7, A1-et kell figyelni a komparátorral, és az A0, A1 majd belül a 4 regiszter vagy 3 vagy 4 regiszter megkülönböztetésére fog szolgálni. És akkor a processzornak a kezdő címet azt úgy tudjuk meghatározni, hogy a bázis címbitek és a regiszter címbitek, bázis címbitek ugye azok amik, a regiszter címbitek pedig a csupa nullák, akkor az tulajdonképpen a periféria legkisebb címe. Ugye egyszerűen a regiszter címbiteket nullával kell helyettesíteni, és ez a kezdő címe tulajdonképpen a perifériának. És akkor itt egy példa, mondjuk a 0x84 a cím, a bázis cím, a kezdő cím, és 3 regisztere van. Ha 3 regisztere van, akkor tudjuk, hogy 2 címbit szükséges a megkülönböztetésükhöz. Színesen jelöltem A1, A0, ugye a regiszterek megkülönböztetéséhez, az A7, A2 pedig a bázis címek, bázis címbitek. Csak ezeket kell figyelni a komparátorral, tehát ugye itt ebben az esetben, ha 0x84-nél így néz ki, ugye ezek a címbitek. És ez konstans, ez mindig ugyanannyi, mindegy, hogy a periféria melyik címéről van szó. Ugye az A0, A1, vagy 84, 85, 86, 87-nél ezek ugyanazok. Tehát a komparátor, ha ezt érzik, hogy 1, 0, 0, 0, 1, akkor tudhatjuk, hogy erről a perifériáról van szó. Tehát ebből alakul ki a P-szeljel. És azon belül, hogyha az A0, A1, A0, 0, 0-al egyenlő, akkor ez a legkisebb, a nullás regiszter. Ha 0-1-el, akkor az 1-es regiszter, ha 1-0 a 2-es, ha 1-1, akkor a 3-as regiszter. És akkor nézzünk most egy példát, amit egy mint a ZH-ban majd benne lesz, majd valamikor eljutunk odáig is, hogy a mint a ZH-t feltesszük, egy kicsit kinagyítom. Ez a periféria kezdőcíme A0, és 3 regisztere van, ADO, ADI, ADR. Ugye abból, hogy 3 darab regisztere van, tudható, hogy akkor 2 címbit szükséges a regiszterek megkülönböztetéséhez, tehát marad az A7, A2, amelyeket tulajdonképpen majd a konstans komparátorra kell tenni, ami előállítja a P-szel jelet. És akkor a feladat, mindjárt betöltöm magát a feladat, és akkor ott Verilogban meg is csináljuk a dolgot. Itt van a feladat. Ez tulajdonképpen egyébként a Minirisk processzornak egy általános célú I/O portja, de még nem tartunk ott, hogy ezt tanultuk volna. Viszont tehát ezért nem is nézzük meg, hogy pontosan mi is a feladata azoknak a regisztereknek. Lényeg az, hogy itt a tervezéshez tulajdonképpen most ennyi elég. A tényleges feladatnak a többi része az, ami nem a periféria illesztésről szól, és azt ide nem is tettem ide, ahhoz kell a többi információ, és meg kell ismerni azt, hogy milyen a GPU-A periféria. De az most minket nem érdekel, mert csak az illesztés érdekel. Tehát van 3 regiszterünk. Kimeneti adatregiszter neve ADO, ő van a bázis cím plusz nullon,
ugye AX, 0x A0 a cím, tehát ő az A0 címen van. Van egy bemeneti adat, csak olvasható, az írható, olvashatót VR-rel jelöljük, V/R-rel, tehát a kimeneti adatregiszter az írható és olvasható is. A következő regiszter az csak olvasható, és van egy úgynevezett irányregiszter, az ADR, az is írható és olvasható regiszter. Ide vannak írva az írásengedélyező, olvasásengedélyező jeleknek a elnevezései is, és ezeket használja itt. No, Verilogban hogyan tudjuk ezt leírni? Hát először is, hogy egyszerű legyen a dolog, a bázis címet azt megadjuk Verilogban. Az van ideírva, hogy 0x-A0. Első hiba, hogy így írják be a hallgatók, hogy 0x-A0, Verilog. Ez egy kis, hogy mondjam, figyelni kell. Tehát 8 apostrof H A0, ugye ezt kell ide írni, és erre figyelni kell, tehát Verilogban kell írni, nem pedig úgy, ha itt nem Verilogban van megadva, és általában ilyen 0x-el szoktuk megadni, akkor erre figyelni kell. Periféria select. A periféria select az egy érdekes dolog, többféleképpen is meg lehet adni, és akkor kicsit vastagabban akarom írni, és mondjuk legyen kék. Így. Tehát írhatom úgy, hogy A7, 2, ugye két regiszter megkülönböztető címbit kell, tehát két regiszter címbit, mert 3 regiszterünk van, és azt 2 bittel lehet megkülönböztetni, akkor az a 0-as 1-es. Ezért azokat nem kell figyelni, amikor a periféria selectről van szó, mert az A7-2, hogyha stimmel, ugye a base address-nek a megfelelő bitjével, tehát azt meg le tudom írni, hogy base addr, és itt is írhatom azt, hogy 7.2.2. Ugye ez az egyik lehetőség. Másik lehetőség, és azt itt most úgy jelölöm, hogy pillanat most is úgy akarom én, hogy kiemelkedjen, tehát kékkel és bolddal. Tehát A, és akkor balra shift 2, mi történik ennek hatására? 0,1 az eltűnik, ugye? A7-2, vagy A balra shift 2 egyenlő base address balra shift 2. Hát ez egy kicsit ilyen trükkösebb leírás, tehát így is meg lehet adni, meg úgy is meg lehet adni. Ugye most majd megpróbáljuk automatikusan javíthatóvá tenni a dolgokat. Tehát valami dolgokat fogunk írni, amikkel lesznek rosszak köztük, lesznek jók köztük, és akkor nektek figyelni kell arra, hogy melyiket választjátok ki. Jó, tehát ugye érthető ez, tehát az A, ugye az a cím, jobbra shift 2-vel, az a base address, a figyelendő cím, jobbra shift 2-vel, tehát a címnek csak ezeket, ez a 2 megadás, ez ekvivalens. Tehát ezt is írhattam volna. Adó-V, az a legelső regiszterünk, az az adó, báziscím plusz 0. Hoppá, vissza, nem így akartam, home, és akkor megint bolddal írok.
Hát egyrészt P-szel van, az azt jelenti, hogy erről a perifériáról van szó. 2 regiszter címbit van, amiket figyelni kell. Tehát itt jön egy konstans komparálás, ugye az A, nagy A, hogy volt? A-nak az alsó 2 bitje, ja igen, ez kicsit hosszú lesz így. A-nak az alsó 2 bitje, amit figyelnünk kell, tehát A1-0, egyenlő, 2 aposztróf B, 0-0-al. Ugye ez már így együtt, hogy P-szel, tehát ehhez a perifériához fordulnak, és az alsó 2 bit, ami a regisztereket különbözteti meg, az a 0-0, akkor ez már a báziscím plusz 0 így együtt. Csak akkor lesz ez igaz, hogyha báziscím plusz 0. Na most, a adó V, azzal azt jelezzük VR közül, hogy az a írás engedélyező jel. Tehát V-vel jelöljük azt a jelet, ami ha adott regiszterhez, ha az adott címre fordul és írás van, akkor kell, hogy aktív legyen. Tehát ehhez még kell a processzornak a write jele is. Ugye itt fel van tüntetve, hogy milyen jeleket használhattok. A70 az a címbusz, D70, D út 70 az a ki- és bemeneti busz, read-write nagybetűkkel az az írás-olvasás, IRQ az majd a interrupthoz kell, CLK, RST a többi jel. Tehát ide még kell az, hogy et VR. Oké. Ezzel megvan az első, az adó V. És akkor hát innentől kezdve már viszonylag könnyű dolgunk lesz, mert tulajdonképpen másolással és átszerkesztéssel nagyon gyorsan meg tudjuk oldani az összes többit. A következő az adó R, ez ugyanaz a cím, mert írható, olvasható, ugye ez az adó, ő a báziscím plusz 0-án van, de írható, olvasható, és ez most az olvasó jele, tehát csak annyi a különbség, hogy az ő címe van, és a processzor, ő címe van a címbuszon, és a processzor olvasni szeretné, tehát RD, az RD jel aktív. Ezzel megvan az első adó-V adó-R-ünk. Nézzük meg az adit. Hát az ADI, az a báziscím plusz 1-en van, és olvasni kell, akkor ez itt RD-re kell változtatni egyrészt. És a cím, mivel az a báziscím plusz 1-en van, itt az A1-0 P-szel van, és A1-0 az a 0-1. Ugye? Tehát ez akkor igaz, ugye ez a rész, hogy P-szel és A1-0 egyenlő a 2 aposztróf B 0-1-jel, ez akkor igaz, hogyha a báziscím plusz 1 van a címbuszon, és ha ezen kívül olvasójelet ad a processzor, akkor azt jelenti, hogy erről a címről szeretne olvasni. Oké, most akkor egy újabb írójel következik, az ADR. Ez pedig a báziscím plusz 2, tehát az A1-0, az 1-0. Tehát erről a perifériához ehhez a perifériához akar fordulni, és ezen belül ugye a 2-es regiszterhez, és írni akarja. Ugye, akkor ez a jel akkor aktivizálódik, amikor ezek történnek. És az utolsó már csak a vezérlőjelben különbözik. Na, mit csinált ez? Nem másolt. Ctrl-C.
meg itt nem másod, nem értem, mit csinál. Jó? Tehát itt csak a VR-t kell RD-re változtatni, mert ugye ez ugyanaz, ez a ADR regiszter, tehát ez is a bázis cím plusz 2-n van, az egyetlen különbség, hogy olvasni, az olvasás engedélyezője. Ez egy nagyon egyszerű feladat, és ezért 5 pontot lehet kapni. Tehát aki itt volt, szerintem az megérti, és meg fogja csinálni. Tehát akkor már 5 pontot szereztetek. A következő, csináljuk az egyszerűbbet, az adó nevezetű regisztert, ami egyébként írható, olvasható, oldjuk meg a regiszternek a beírását. Tervezze meg a 8 bites adatregisztert, tehát magát az adatregisztert. A regisztert a reset törli, ha a processzor a címére ír, honnan tudjuk? Onnan, hogy adó V jel aktív, ezt már felhasználhatjuk, akkor beleíródik az adat. Ez egy szinkron sorrendi hálózat, ugye, regiszter, van neki órajele és engedélyezőjele. Tehát ide azt írjuk, hogy POSIX clock. Oké. Azt mondja, hogy ha reset van, akkor töröljük, hát akkor ez egyszerű. If RST 8 bites konstans értéket kell neki adni, hát ez már a csuklónkban van, tehát 8 apostrof H 0. És most jön a lényeg, ugye írás, tehát ha írás van erre a címre, ami ehhez a regiszterhez tartozik, ír a processzor, azt akkor az adó V. Tehát ezt a jelet kell használnunk, az adó V jelet. Tehát if adó V igaz, ugye akkor az adó regiszterbe akar írni a processzor, és ez a jel akkor lesz igaz. If adó V. Honnan kerül ide az adat? Mit kell ide írnom? Ki ír ide? A processzor. Hol jelenik meg a processzor adata, amikor ő ír? DO, így van. Nem sikerült kékkel írnom. Átírom, így van. Tehát és akkor pontos vesző még hiányzik a végéről. Oké. Tehát itt vannak, ugye a DOU nem DOU-t, hanem DOU. DOU, ugye itt van hogy milyen jeleket használunk, egy T betűt véletlenül oda tettem. Oké, DOU. Tulajdonképpen ami idáig megvan, ez az adó regiszter, ez a rész, ugye, ez a rész volt az a base address 7.2 egyenlő A7.2-vel, vagy base address jobbra shift 2 egyenlő A jobbra shift 2, és akkor ez a rész volt az, hogy P-szel és A1.0 egyenlő 0.0, és read, és így tovább, tehát ez annak a rajza, amit az első részben kitöltöttünk. Most ezt kérik, hogy amit vissza lehet olvasni, azokat olvassuk vissza, és akkor az adó a nulladik címe, az adi a 1-es cím, az ADR a 2-es címen van. Tehát logikailag ez úgy néz ki, hogy van egy csatornánkénti választással rendelkező multiplexerünk, majd ezt írjuk le Verilogban.
az egyes csatornákra, a nullás csatornára az adó, az egyes csatornára az adi, a kettes csatornára az ader van kötve, pont úgy, ahogy a címek is következnek. Ugye a legkisebb címben van az adó következőn az adi, és követően adér. És akkor, amikor adó R van, akkor engedélyezzük a csatornánkénti engedélyezéssel rendelkező multiplexernél, hogy a kimenetén megjelenjen az adó. Tehát az select nulla, hogy az I nullának a select I nullájára az adó R-t, ami akkor aktív, hogyha erről a címről olvas a processzor, ezzel engedélyezzük, és akkor ide rá fog jutni, de ha nincs több periféria, akkor nem kell a 8 darab orrkapu, és nekem szerintem itt van az a verzió is, tehát itt látható, itt amikor nincs ott az a 8 darab orrkapu. A következő ugye, hogyha adi R van, akkor az, tehát az adi R1, akkor az adi jelenjen be a kimeneten, és hogyha ADR1, akkor az ADR jelenjen be a kimeneten. Ezt kell megcsinálni Verilogban. Tehát ez az olvasás, a 3 regiszter olvasását. És akkor itt egy ilyen csatornánkénti szeretekkel rendelkező multiplexert kell megadni. Milyen hálózat ez, és akkor mit kell ideírni? Kombinációs vagy sorrendi? Hát kombinációs, persze. Tehát csillag. Oké. Trükk, kinagyítom, mert lehet, hogy nem látszik jól, sokszor ez a bajusz, a konkatenálás jelet normál zárójelnek látják a hallgatók laboron. Itt egyszerűen csinálunk az ADR-ből, ADR-ből és az ADO-R-ből, tehát a olvasás engedélyező jelekből egy 3 bites bitvektort. Ezek közül mindig csak egy tud egy lenni, mert ugye a címek kizárják egymást, tehát a 3 érdekes érték az 100, vagy 010, vagy 001. Ha 100 az azt jelenti, hogy az ADR olvasásjel aktív, és akkor nekünk hova kell rátenni az ADR értékét? A processzornak a D-in, bemeneti buszára. Tehát itt jobb oldalt mindenütt a D-in lesz, mindenütt ide kell rátenni a megfelelő regiszternek az értékét, az aktuális értékét, ezért be is írom őket ide. Igen. És akkor, hát most már nem fogok itt szórakozni vele, hogyha az ADR aktív, ugye az ebben itt van, hogyha 100, akkor az ADR-t kell rátenni, ugye itt definiálva vannak ezek a regiszterek. Hogyha a középső egy, akkor az adit, hoppá, valami történt, pillanat, valamit rosszul nyomtam. AD itt. Ha ez van, ha a legkisebb, vagyis adó R, akkor az adott. És ha bármi egyéb van, ugye aki nincs kiválasztva, az a vagykapukra, amikor vannak vagykapuk, tehát van több periféria, nullát köteles adni, mert különben nem fog jól működni a multiplexer, tehát ide pedig a nullát kell írni, tehát 8 apostrof H 00. Oké, ezzel meg vagyunk, tehát ez volt a megoldás, én remélem, hogy értettétek. A jegyzetben kicsit másképp magyarázom a dolgokat, remélem, hogy a 2 alapján érthető lesz. Köszönöm a figyelmet.